Épp 100 éve az Est-újság mozgófilmes melléklettel kezdte gyarapítani profilját. 1918 őszétől a következő év tavaszáig minden héten a lapban megjelenő cikkekhez készítettek mozgóképes híranyagot. Ezt a sorozatot váltotta fel 19 tavaszán a Vörös Riport film, amely már a Tanácsköztársaság híradója volt, és amely annak bukásáig tartott. A híradók kameranegatívját és kópiáit a Tanácsköztársaság leverése után a rendőrség elkobozta és bűnjelként őrizte. Így maradt fenn hiánytalanul csaknem egy évnyi filmkrónika, amelyet most a Magyar Nemzeti Filmarchívum digitalizál, hogy legérdekesebb riportjai alapján hétről hétre megmutathassa, hogyan éltek a magyarok 100 évvel ezelőtt. ...1919. november 16-án, napra pontosan egy évvel a Károlyi-féle népköztársaság kikiáltása után Horthy Miklós nemzeti hadserege élén bevonult a román megszállás alól felszabadult Budapestre. 3:49-kor a Gellért szálló erkélyén felhassanó 3-as kürtszó jelezte a kelenföldi pályaudvartól a Fehérvári úton, a mai Bartók Béla úton, szélben, esőben végigvonuló hadsereg megjelenését. A menetet a főváros lovasrendőreinek Zrínyi sisakos díszszázada nyitotta, majd a huszár szakasz következett. Utánuk a vezérkar élén Horthy Miklós lovagolt be a Gellért térre Szellő nevű deres lován. A hajnal óta várakozók áttörve a kordont őszi virágokat szórtak az úttestre. A Gellért szálló nemzeti színbe öltözött. Erkélyén és az ablakokban tisztviselők és meghívott vendégek várták a fővezért, köztük felesége és gyermekei. A tér közepén felállított emelvényen, fedetlen fővel, díszmagyarban Bódi Tivadar polgármester üdvözölte meleg szavakkal a fővezért. Horthy hosszú, sötétkék tengerész egyenruhában érkezett, összes érdemrendjével a kabátján. Mögötte a fővezéri zászló és vezérkari főnöke Sós Károly tábornok látható, kezében fehér csokorral, melyet a fővezér kapott útközben. A polgármester beszédében hangsúlyozta, hogy a sokat szenvedett haza reménységét, jövendőjét látja Horthyban és Vitéz katonáiban. Míg a fővezér válaszolt, lova kantárját Marsovszky György főhadnagy fogta. Horthy sokat idézett szavainak folytatása ekképpen hangzott. Ez a város megtagadta 1000 éves múltját, ez a város sárba tiporta koronáját, nemzeti színeit és vörös rongyokba öltözött. Sós tábornok mellett Magasházi László tüzérszázados, Horthy Miklós szántsegédje, mögöttük pedig a küldöttségek hallgatták nagy lelkesültséggel szavait. 9 órakor ágyúszó jelezte a pesti oldalon várakozóknak, hogy a hadsereg a Ferenc József hídra lépett. A felvételen a huszárok díszcsapata látható sűrű kettősorokban, akiket Magasházi László százados követ. 15-20 lépésnyire pedig maga a fővezér érkezik fehér lován. Mögötte Sós tábornok, majd a tiszti különítmény lovas díszszázada lépkedett az ernyők alatt álló éjjenző és fehér zsebkendőket lobogtató ünneplők sorfala között. Ezzel egy időben az esőmosta Országháztér és környéke már benépesült. A parlament, a kúria és a földművelésügyi minisztérium között fehér póznákra kifeszített köteleken fővárosi és nemzeti színű zászlók százait lobogtatta a szél. A minisztérium erkélyeit, ahol az előkelőségek foglaltak helyet, szőnyegekkel díszítették. Értsisakos, díszruhába öltözött rendőrök vontak kordont mindenütt, ahogy a Vécsei utca torkolatánál is. Az Alkotmány utca eleje virágba borult. Iskolások, apácák, angol kisasszonyok és a szociális misszió hölgytagjai póznákra erősített bokrétákkal várták a nemzeti hadsereg katonáit. Rikkancsok Horthy emléklapot osztogattak. A cserkészek is képviseltették magukat az eseményen. A főrendiház előtti térségen a tisztviselők, a vasutasok, legelől pedig a Ludovika Akadémia 400 növendéke feszített Sránc őrnagy zászlóalparancsnok vezetésével. Az ország különböző tájairól érkeztek küldöttségek, mindenki igyekezett időben elfoglalni a meghívóban pontosan megjelölt helyét. Dunántúlról érkezett bandériumok is gyülekeztek a téren.
A Magyar Országos Véderőegylet és az ébredő magyarok küldöttei is megjelentek a nagynapon. A polgári hatóságok, a budapesti tisztikar, a különféle pártszervezetek, egyesületek, szövetségek csoportjait karszalagos rendezők, rendőrtisztek igazgatták szabályos formákba. A parlament lépcsőjének jobb oldalán a királyi darabont testőrség állt őrt, piros nadrágban, fehér köpenyben, zöld Attillában, aranyforgós, fehér kócsaktollas kalpakban. A piros szőnyeggel borított lépcső tetején, a fehér oszlopokon álló, belül zöld bársonnyal borított misesátorban, a hatalmas aranykereszt körül Csernoch János hercegprímás várta az ünnepség kezdetét segédjeivel és más keresztény felekezetek főpapjaival együtt. 3:10-kor a kormánytagok is megérkeztek a babérok és pálmák között álló sátorhoz. Nem sokkal ezután jelent meg az első hírnök szemből az Alkotmány utca felől. 10 óra előtt 5 perccel pedig feltűnt a bevonuló hadsereg élén egy széles sor lovasrendőr ezüstös ércsisakban. Mögöttük 2 hintó közeledett a menetben. A felirat itt téved, mert az első fogadban a díszmagyarba öltözött főkapitány mellett nem Benicki Ödön belügyminiszter, hanem Benicki Tamás rendőrfőparancsnok ült. A főváros díszhintajából Bódi Tivadar polgármester üdvözölte az ünneplőket. A 2 hintó után a tisztikülönítmény kanyarodott be az Alkotmány utcába, délcegen ellovagolva a törvényszéki palotánál csoportosulók előtt. Ekkor tűnt fel az utca végén a várva várt fővezér sastollas legények menetoszlopa között, közvetlenül mögötte pedig vezérkari főnöke, Sós Károly lovagolt. Lovasok és gyalogos katonák egyaránt büszkén vitték útközben kapott hófehér csokraikat, nemzeti színű szalagokkal felpántlikázott bokrétáikat. Horthy Miklós az Országház térre érve leszállt lováról. Körülötte felsorakozott törzskara, hogy meghallgassák Lorx Viktor ezredes jelentését, akit a rendezéssel és a tömeg elhelyezését végző fiatal tisztek irányításával bíztak meg. Sepsei huszárőrmester Horthy zászlósa vitte a kopjára erősített nemzeti szín háromszögekkel szegélyezett zászlót, középen a fővezért jelző sárga FV monogrammal. A jelentés után Horthy vezérkarával együtt a parlament lépcsője felé tartott, melyen lesietve Friedrich István miniszterelnök fogadta őket. Üdvözlő beszédében kiemelte, hogy éppen ezen a helyen látja szívesen a fővezért és hadseregét, ahol egy éve ezek a szavak hangzottak el. Soha többé katonát nem akarok látni. Hangsúlyozta, hogy ez a nemzet a maga erejéből fog talpra állni. Ez az erő pedig a nemzeti hadsereg maga, kiknek zászlóin és minden egyes katonáján a mai naptól fogva a keresztény egyház és a magyar nemzet áldása lesz. Szavait viharos éjjenzés kísérte. Horthy az elmúlt év megpróbáltatásait emlegette, majd összefogásra buzdított minden magyar hazafit a nemzeti eszme és a keresztény morál nevében. Ekkor érkezett a térre a katonazenekar Fricsei Richárd karnagy vezetésével. Utánuk a rohamsisakos törzszázad katonái vonultak fel, köpenyükre csavart melvéddel, s egyenesen a térre masíroztak, hogy elfoglalják a számukra kijelölt helyet. Közben a zenekar keresztül vonult a téren, s közvetlenül a lépcsősor előtt kiskört alkotva elhelyezkedett. A lépcső közelében a Magyar Asszonyok Nemzeti Szövetségének küldöttei várták, hogy átadhassák a nemzeti hadseregnek szánt aranyfonállal hímzett fehér sejem, magyar címeres szentkoronás lobogót. A filmhíradó egyik operatőre a minisztérium tetejéről örökítette meg az Országházat, melynek egyik erkélyén a fővezér, másik erkélyén a miniszterelnök családja foglalt helyet. Az összes ablak nyitva volt, onnan nézték a vendégek a csapatok felvonulását.
Közben az Alkotmány utcában egymás után érkeztek a különféle csapategységek, gyalogszázadok virágdíszben felpántlikázva. Szegedi, zalai, somogyi vitézek sastollas csapatai masíroztak Délcegen a szakadó esőben. A szomszédos utcákból is jöttek sorban az alakulatok. A Báthori utca felől egy szakaszhuszár lovagolt be a térre régi uniformisban, kivont karddal a kezükben. A ludovikások fegyelmezett sorai előtt gyalogos katonák vonultak végig. A tér középső, üresen hagyott részén karszalagos tisztek, hadapródok irányításával sorakoztak fel az egységek, úgy, hogy a szabályos csoportozatok között szabad járást hagyjanak. Eközben Horthy Miklós vezérkarával és a kormánytagokkal együtt felment a lépcsőn, hogy a tábori oltárnál találkozzanak az egyház képviselőivel. A tábori misét díszes segédlettel maga Csernoch János hercegprímás pontifikálta. A félórás mise elején a zenekar a Boldogasszony anyánk régi nagy patronánk fohászt játszotta, majd Liszt Ferenc oratóriuma csendült fel. Az Operaház énekkara és a Budai Dalárda régi magyar egyházi dalokat és Folkman Róbert D-dur miséjét adták elő. Úrfelmutatáskor a téren állók lehajtott fejjel álltak, amikor a Gellért-hegy ágyúi megdördültek és 25-öt lőttek a levegőbe. A mise végén, az Ite missa est után a közönség első sorából kivált egy zászló, mégpedig a magyar asszonyok selyemzászlaja, mely után a szövetség küldöttei megindultak a lépcsőn felfelé Tormai Cecil vezetésével. Az írónő az általa létrehozott női szervezet nevében mondott rövid beszédet, majd ünnepélyesen átadta az asszonyok ajándékát a fővezérnek, aki hálatelt szavak kíséretében jobbjába vette azt, majd átnyújtotta az zászlósának. Ezután a csapategységek előtt álló zászlósok is kiváltak a sorból, és a sereg zászlóival Tolna, Kaposvár, Somogy, Csurgó, Szeged, Székesfehérvár, Veszprém, Zala, Vas és Győr lobogóival elindultak a lépcső felé. A lépcső aljánál szemben az oltárral megálltak egymás mellé rendeződve, a körülöttük lévők tisztelgése közepette. Ezután minden zászló a földre hajolt, hogy fogadja az egyház áldását. A hercegprímás után Petri Elek református püspök áldotta meg a zászlókat, majd Rafai Sándor evangélikus püspök zászlóavató beszéde következett. Az emberek éjjenzésben törtek ki, mikor kijelentette, hogy az új zászló nyomán a magyar Szent Korona fényét látja ismét átragyogni egyik határtól a másik határig, Kárpátoktól le az Adriáig. Józan Miklós unitárius esperes áldása után felhangzottak a himnusz akkordjai, ami alatt a katonák vigyázállásban, tisztelekben nézték, míg a zászlók elvonulnak.
Ezután 63 gyászfátyolos, fekete ruhás hölgy járult Horthy Miklós elé, és valamennyien egy-egy gyászfátyolos csokrot tettek a fővezér lábai elé, melyek az elszakított magyar vármegyéket jelképezték. Az utolsó csokrot Tormai Cecil helyezte el. Eközben érkezett meg a Duna parancsnoka angol és amerikai tisztek kíséretében, hogy részt vegyenek a csapatok díszfelvonulásán. A gyászfátyolos magyar asszonyok után Friedrich István miniszterelnök kislánya 12 magyar díszruhába és gyöngyös pártába öltözött leány kíséretében hatalmas fehér krizantém csokrot nyújtott át Horthy Miklósnak a magyar ifjúság nevében. A lépcső tetején Horthy Miklós jobbján Huszár Károly vallás- és közoktatásügyi miniszter látható, aki egy hét múlva, november 24-én váltotta Friedrich Istvánt a miniszterelnöki székben. A jó megfigyelő észreveheti a felvételen a filmfelvevő kamerát a kép bal oldalán, a babérbokor tövében. A következő képsorokat ez a kamera rögzítette. Valamivel 11 óra után doppergés jelezte, hogy kezdődik a csapatok díszfelvonulása. A katonazenekar a Rákóczi indulót kezdte játszani, erre indultak meg a csapatok Lehár Antal ezredes vezetésével. Horthy a lépcső alján megállva a vezérkar és a kormány tagjainak társaságában nézte végig, ahogy a csapategységek egymás után elvonulnak előtte a Személynök, azaz a mai Balasi Bálint utca irányából. A fővezéri zászló és az új zászló éppen mögötte látható. A rohamszakaszok után következtek a gyalogos századok, majd a lovasság egységei haladtak el az ünneplő tömeg előtt. Az Antant küldöttei a lépcsőkről nézték a felvonulást. A lovas csapatokat a tüzérek követték fehér virágokkal és fenyőgajjakkal borított ágyúikkal. Végül a katonazenekar is felsorakozott az elvonulók közé, a gyalogság utolsó egységei pedig az új zászlót is magukkal vitték. A filmhíradó operatőrei a parlament oldalánál is megörökítették az elvonuló hadsereget. A többségükben dunántúli csapategységek között büszkén meneteltek a fehértollas szegedi fiúk is.
A hadsereghez csatlakozva fegyelmezett sorokban vonultak el a Ludovika Akadémia növendékei, majd a gyalogcsendőrök fekete kakastollas kalapjukban Csáky Zsigmond csendőrezredes vezetésével. Végül a tüzéreket láthatjuk elhaladni virágos ágyúikkal és a lovas huszárok nyalka seregét. A nemzeti hadsereg díszmenetét egy szakasz csillámló zrínyi sisakos lovasrendőr zárta, utánuk a cserkészfiúk és a díszmagyarba öltözött hölgyek vonultak még el Horthy Miklós fővezér előtt, végül az egyletek végtelen sora következett. 4:45 körül ért véget az országháztéri ünnepé, ahol a magyar főváros a nemzeti hadsereg katonáit fogadta, s amellyel kezdetét vette a magyar történelem és a 20. század egy hosszú, meghatározó korszaka.